Sziasztok, visszatértünk, folytatjuk az adásunkat az Utcarádióban, és most pedig a krétarajzokról fogunk beszélgetni, amik nagyon kedvesek és szépek, és az aszfalton lesznek. Balcs Krisztina a vendégünk, ez a Magyarország vizuális kigyógyítása a háborús plakátokból. Ezzel a címmel tett közzé egy nagyon izgalmas felhívást, és én már a Krisztával beszéltem ma telefonon, és hát megerősítette azt, amit egy videóban is kitettél, hogy hát viszonylag alacsony érdeklődésre számítottál, vagy kevés résztvevőre ebben a projektben, ehhez képest elképesztő nagyot mentél ezzel a felhívásoddal. Mindjárt beszélgetni fogunk arról, hogy ennek mi lehet az oka, de először arról kérdeznélek, hogy hát ugye te nem csak édesanyja vagy, hanem pszichológus szakember is, igen. És hogy itt azért nagyon erősen összekapcsolódnak, összefonódnak a te mindenféle tevékenységeid és ez a felhívás. Igen, üdvözlöm a hallgatókat. Valóban így van, ezt a felhívást hétfőn tettem ki, és arra számítottam, hogy hát a kerületben talán 4-5 ember csatlakozik majd esetleg hozzá, és akkor én boldog leszek. Ehhez képest most nem néztem egy ideje, de hogy nem is tudom, 2000 vagy hánynál tartunk, szóval, hogy nagyon sokan csatlakoztak hozzá az ország minden részéről, és küldözgetik a rajzokról a képeket ebbe az eseménynek az üzenőfalára, és hát azt látom, hogy a Balatonfelvidéktől Gárdonyon át, Miskolc mellett, Szirmabesenyő, talán van egy ilyen falu, és tehát, hogy nagyon-nagyon Zuglóból, most jöttem a 9. kerületből egy társasház elől, pont be tudtunk ott ugrani, egy kicsit lepacsizni az ottaniakkal. Van, aki külön a lakókörnyezetében szervezett egy ilyen rajzolós eseményt. És hogy ennek igen. Az lenne a lényege, ugye jól foglaltuk össze Renátával, hogy itt pozitív üzenetekkel legyenek azok rajzok, kisversek, idézetek, bármi, hogy ezt, amiből ezeknek a háborús plakátoknak az árnyékából, vagy ebből a pszichózisból valahogy így kihúzzuk magunkat, és szerintem ez azért is nagyon érdekes, mert nyilván itt felnőttként mi sokszor gondoljuk azt, hogy hát mi ezt már megszoktuk, meg immunisak vagyunk rá, meg minket ez nem érint, és akkor hála Istennek egyébként az elmúlt hetekben nagyon sokan kiemelték, hogy hát ugye nem tudom, gyerekjogokkal, vagy a gyerekek jólétével foglalkozó szervezetek, hogy hát ez mennyire káros tud lenni a gyerekekre, milyen szinten befolyásolja őket, de gondolom azért itt nem csak gyerekekről, hanem felnőttekről is beszélünk. Szóval mi hívta ezt benned így életre? Azt hiszem a végső csepp nálam, hát sok ilyen végső csepp volt, mert én nagyon ki voltam bukva attól a bizonyos AI-val készített videótól, ahol egy kislánya az apukáját siratja, mert elment a háborúba. De most a legutóbbi kibukásom az azon történt, hogy egy anyukát a TikTokon láttam, ismerősöm átküldte egy anyukának, tulajdonképpen sírva mesélte el azt, hogy ő az óvodás kisgyerekének kénytelen azt magyarázni, hogy miért nem fogja őt bántani, vagy miért nem kell félni a kétarcú bácsitól. És hogy minden este erről, tehát az estéig erről szólnak, hogy ezt megmagyarázni egy óvodásnak, és ezt én is megéltem, most már nagyobbak a gyerekeim, de kisebb korukban, tehát évek óta magyarázgatjuk szülőként ezeket a plakátokat. Olyan tartalmakat vagyunk kénytelenek magyarázni, amik egyáltalán nem kéne, hogy az ő életüknek bármilyen módon a részét képezze, és szülőként ez szerintem nem csak nekem volt nehézség, hanem nagyon sokunknak. A másik része pedig az, hát ugye én pszichológus vagyok, és alapvetően felnőttekkel foglalkozom, azon belül is bántalmazottaknak szoktam segíteni. Mellette van egy ilyen mellékküldetésem, hogy gyerekeknek írok ismeretterjesztő pszichológiai gyerekkönyveket, és hát én azt nagyon sokszor végigkövetem így egyénileg, ahogyan egy ember kijön egy toxikus kapcsolatból. Tehát oké, hogy elváltam tőle, és akkor mostantól
valami más élet következik, de akkor ezzel itt mit is kellene kezdeni? Szóval én ebben nagyon sokszor kísértem embereket, és úgy érzem, hogy az ország is egy kicsit pontosan tehát ide érkezett meg, hogy jó, elváltam, de hogyan tovább, hogy kéne gyógyítani magamat, mert hogy ez még nem a boldogság, vagy itt most nem léptünk be azonnal a paradicsomba, hanem hogy hát oda azért vezet egy út, és ezt az utat gondoltam megsegíteni azzal, hogy rakjunk a gyerekek élményvilágába valami tök mást, mint ami eddig volt. Tehát, hogyha ő kilép, és sétálnak az oviba, akkor ő ne kétarcú bácsit lásson, hanem szívecskéket, napocskákat, aranyos, nem tudom, unikornisokat, és hát esetleg kedves verseket. És azt látom, hogy én ugyan fodorákos haikukkal indítottam, mert nekem ez szívem csücske, de nagyon sokan Mici Mackóból idéznek, vagy Szabó Lőrinc verset. Volt, aki Zsoltárból idézett egy olyan részt, amit kedvesnek és szeretetteljesnek gondolt. Szóval, hogy valahogy ezt hogy beletenni a világukba valami pozitívat. Nyilván ez nem fogja meg nem történté tenni az eddigi éveket, de egy kicsit hoz valami mást, szerintem az jó dolog. Hát meg mindenképpen, tehát most ennek a soknak utána vagyunk. Egyébként nekem is 10 év körüli gyermekem van, és nálunk is azt gondolom, hogy lényegesen többet merült fel ez a téma, mint amennyit normálisnak tartok egy ennyi idős gyerekkel. Amennyiről így beszélgetünk egy ennyi idős gyerekkel a politikáról, meg egyáltalán ezekről a látványokról, amiket ők most így a környezetükben észleltek. Arról nem is beszélve, hogy túl azon, és ez nekem felnőttként is sokkoló volt, hogy túl azon, hogy milyenek voltak ezek a plakátok, de hogy ilyen repetitíven egymás után 15 ilyen óriás plakáton ugyanazt láttam, vagy láttuk, ez valahogy még sokkal fokozta ezt a nyomasztást. Úgyhogy szerintem ezt azért most nagyon sok család átélte. Igen, a gyerekek éppen, hogy megtanultak olvasni, és akkor ezeken a plakátokon gyakorolták be, ezeknek az üzeneteit megjegyezték, kívülről igen, tudták sokszor, abszolút. A játékukban megjelent, tehát én nem vagyok gyermekpszichológus, de biztos vagyok benne, hogy a gyermekpszichológus kollégák is nagyon sokat találkoztak ezzel a tartalommal, hogy háborús játék van, hogy félelem van, szorongás van, vagy hogy magyarázni kell, mondjuk akár azt, hogy mi az, hogy gender, tehát hogy igen. Egészen nem életkorilag nekik való témákról. És én kérdeztelek már arról, és mondtad, hogy majd végig fogod gondolni, hogy vissza akartam térni arra, hogy mekkora érdeklődés lett, szóval látszik, hogy most tényleg egy olyan gombot nyomtál be, vagy egy olyan smire tapintottál rá, amire tényleg nem tudom, több ezren, 10 000-en rezonálnak. Szóval, hogy hát valószínűleg tényleg most össze fog gyűlni egy csomó olyan értékes, vagy ilyen pozitív idézet, vagy olyan, amit ilyen, nem tudom, ilyen elgondolkodtató, vagy inspiráló. Szóval, hogy van már ötleted arra, hogy ennek lesz valami gyűjtőfelülete, ahol egyrészt meg lehet nézni ezeket az alkotásokat, másrészt én azért úgy el tudom képzelni, hogy ez milyen izgalmas lehet, hogy az ember mondjuk így, nem tudom, 3 vagy 5 év múlva úgy visszatekint erre, vagy visszanézi, vagy akár csak egyébként keresni akar egy olyan helyet, ahol olyan idézetek vannak, amik egy ilyen krízis időszak utáni időszakból valamiféle kapaszkodót kínálhatnak, szóval, hogy van már ennek valami kerete így a fejedbe, hogy ez hogy lesz? Ez gyakorlatilag a te kérdésed óta így gondoltam én egyáltalán ilyesmire, de vannak ötleteim, lehet, hogy esetleg a honlapomon nyitott neki egy fület. Most jelen pillanatban a Facebook eseménynek az üzenőfalán lehet megtalálni ezeket a képeket, illetve talán az Instagramon van egy hashtag, a rajzolj, ne félj, és talán annak kapcsán, vagy azzal úgy meg lehet esetleg találni. Most ennyit tudok egyelőre erre mondani. De egyébként te hogy tudtad a gyerekeknek ezt az egészet elmagyarázni? Mert valahogy most egy kicsit azon gondolkodtam, hogy most akkor mondjam azt a fiamnak, hogy gyere kisfiam, rajzoljunk valamit, most nagyon kisarkítom,
rajzoljunk valamit, hogy megnyugtassuk magunkat a látottak után, hogy ne kelljen erről beszélnünk, hogy ettől el tudjunk távolodni, ezt elfelejtsük. Vagy ezt az egészet nem is teszem be ebbe a keretezésbe, hanem egész egyszerűen csak lemegyünk és felszabadultan rajzolunk. Illetve, hát nem tudom, mindenki gondolom volt egy saját megküzdési stratégiája azzal, hogy mivel próbált ezt a gyerekének megmagyarázni, de nálad mi működött? Vagy nálatok? Ez két külön kérdés volt egyébként. Jó, ha esetleg elhagynám az egyik felét, majd emlékeztes. Hát ez nehéz ügy, az sem teljesen mindegy, hogy hány éves az a gyerek. Nálunk hál' Istennek már olyan korban voltak, amikor az egészen durva tartalmak kezdtek jönni, amikor már tényleg el tudtam magyarázni, de nagyon nem irigylem mondjuk az óvodáskorú gyerekek szüleit, így az utóbbi 1-2 évben. A másik... Hát akár egy időben a LMBTQ és a gender szavakat kellett magyarázni, hát én ugye, szóval, hogy én ilyen speciális helyzet vagyok, mert én írtam egy komplett könyvet, egy felvilágosító könyvet ennek kapcsán, és akkor így ahogyan azzal haladtunk, azzal tudtam akár magyarázni is a gyerekeknek. Például azt, hogy mi az, hogy LMBTQ, tehát hogy én valahogy ezt találtam erre. De hát itt szerintem sok gyógyulni valónk van, sok gyógyítani valónk van magunkon is. Hogyha abból indulok ki, hogy mi az én tapasztalatom így egyénileg, amikor valaki hát kilép egy toxikus kapcsolatból, azért... Szóval, hogy nem az történik, hogy na mostantól aztán minden szipi-szuper, és mostantól boldogok vagyunk, hanem hosszasan vannak akár emlékbetörések, vagy egyszerűen újra és újra visszalátogat az ember a múltba, mi miért történt. Külön meló megtanulni, újra bízni. Ugye most is sokan, akár a szavazás estén is voltak, akik boldogan ünnepeltek, de voltak olyanok, akik üveges szemmel meredtek maguk elé, hogy na most akkor mi van? Ilyenkor mit kell csinálni? És hogy egyfajta sok, vagy az, hogy megtanulni bízni abba, hogy ez az ember tényleg nem akar engem átverni, hogy esetleg tényleg valakitől valamilyen pozitív, szeretetteljes dolgot kapok, és az nem hamis, nem manipulálni akar. Külön munka szerintem, akár azt, nekünk pszichológusoknak is szerintem sok-sok munkánk lett volna már eddig is ezzel, hogy a manipulációt a nevén nevezni. Például én biztos, hogy gyerekeknek tanítanám, nem kisiskolásoknak, de egy bizonyos korosztály fölött. Én tanítanám akár az érvelési hibákat, mert ami most lement az, hogy itt háború lesz, és aki erre az oldalra szavaz, akkor az a háborúra szavaz. Ez tulajdonképpen egy érvelési hiba, ez a szalmabáb érvelés. Így hívjuk. Van egy zseniális honlap, az a címe, hogy a te érvelési hibád.hu. Nem tudom, ki csinálta, én örök életemig hálás leszek érte, mert nagyon jó. És tele van ilyenekkel. És ha erre ránézek, ugye egy szalmabáb érvelés az, amikor a velem szemben lévő vitázó félnek valami olyan gondolatot tulajdonítok, ami neki nincs egyébként, és az ellen hevesen harcolok. Ez egy érvelési hiba, ha valaki csak úgy figyelmetlenségből esetleg elköveti, de ha ezt tudatosan teszi, hát akkor az manipuláció. És nekünk szerintem, akik ezekről tudnak, nekünk dolgunk ezt megmutatni az embereknek, hogy ismerjék föl ezeket a manipulációs technikákat például. És mit mondasz, hogy ebbe hogy olyan feldolgozásba, vagy feloldódásba, vagy nem tudom, megkönnyebbülésbe, hogy hogyan tudnak segíteni esetleg ilyen pozitív idézetek, vagy akár csak elgondolkodtató idézetek, amik úgy, hogy mondjam, segítenek így túllendülni, vagy megérteni valamit, vagy letenni ezeket a terheket, amikor beszélsz, szóval, hogy ez hogy működik szerinted, mitől lehet jó, vagy működőképes egy ilyen, nem tudom, aszfaltra felrajzolt, mint a tervfodarákos haikúd. Igen, hát ez egy ilyen apróság, tényleg
tényleg inkább csak egy ilyen érzésvilágot közvetít. Fontos, lehet akár a rajz is egy ilyen outlet, egy csatornája annak, ahogy feldolgozom, vagy akár gyerekkel feldolgozom ezt. De szerintem az is nagyon fontos, hogy beszélgessünk arról, hogy mi történt, és ezt hogyan tudjuk elpakolni magunkban. Nagyon-nagyon sok beszélgetés kell szerintem egymással, így társadalmi szinten is, meg akár családilag is. Azt, ami talán biztató lehet, hogy amit én szoktam látni az egyéni folyamatokban, hogy amikor egy bántalmazásban valaki van, ott olyan erőket mozgat ő valójában meg, amik láthatatlanok maradnak, amivel ő túlél, amivel megküzd, amivel stratégiát alkot, hogy kilépjen mondjuk. Mindennapos stressztűrés, hatalmas erő, és amikor megszűnik a bántalmazó valami csoda folytán, vagy mert kiverekedtük magunkat belőle, akkor ezek az energiák felszabadulnak. És jó néhány embert láttam akkor, amikor begyújtotta a rakétákat. Szóval, hogy ez tényleg hatalmas energia, és nagy pozitív energia tud lenni. Egyébként én azt vettem észre például magamon, de azt hiszem, hogy jó pár ember is hasonló dolgokat átélt. És nem csak a közvetlenül az elmúlt időszakban, hanem szerintem ez most már pár éve így van, hogy olyan fokon váltunk ilyen politikai hírfogyasztóvá, hogy tehát ez nevezhetem azt hiszem egész nyugodtan függőségnek, hogy egyszerűen folyamatosan hallgattam a podcastokat, néztem a híroldalakat, nem tudom én, és egyébként ezzel rengeteg időt töltöttem el. És hogy most én egy kicsit abban bízom, és ebben nyilván mindenkinek van egy belső munkája, hogy új rutinokat alakítson ki magának, amiben felszabadító dolgokat, vagy normális dolgokat tud csinálni, amikor inkább így nem tudom, összedobok egy pudingot, vagy tényleg rajzolok a gyerekkel, vagy megint találkozom valakivel, és megiszunk egy pohár bort. Szóval, hogy egyébként ez egy ilyen beszűkülést is magával hozott. Én ezt a magam életében biztosan tudom mondani, amikor egyszerűen, mondjuk ahelyett, hogy felhívok valakit telefonon, kutyasétáltatás közben a podcastot hallgattam, és idegesítettem föl. Tehát, hogy egy ilyen gyomorgörcsbe volt, mert arra gondoltam, hogy úristen már megint, és hogy ez kilát, és nem, és hogy ez nyilván idő, és hogy ez az eszköz, amit te kitaláltál, ez tulajdonképpen csak egy módja annak, hogy egy új rutin kialakuljon, ami egy kedves módja annak, hogy ezt az időt, amit eddig idegbe töltöttünk el, azt most kellemesebbé tegyük. Kerestem valamit, ami a jó eséllyel talán nagyon-nagyon sokan közös platformon tudunk lenni, és szerintem ez fontos. Meg ez a görcs, ez a feszültség, amit mondasz, igen. Szóval, hogy megtanulni gúzsba kötöttség nélkül mozgatni a tagjainkat, az egy ilyen óvatos tapogatózás először, hogy szabad nekem a járdára rajzolni, nem fognak leszidni érte, vagy nem fognak rám morogni, vagy én azt tapasztalom, hogy rám mosolyognak az emberek, örülnek neki. Most valamelyik nap egy gyermek otthon elé rajzolgattam szívecskéket, és pont oda érkezett 2 kislakó a gondozónővel, és akkor így megkérdezték, hogy hát ezt nekünk, és csak úgy, és mondtam, hogy igen, és látszott rajta, hogy így örülnek neki, hogy ez tud ennyire egyszerű lenni az élet, és tudunk egymással kedvesek lenni, és szeretetteljesek, és ezt lehet csinálni. Hát szerintem annál, én most már nagyon erre kapacitálnak, hogy tényleg egyszer muszáj lesz valahol ezeket összegyűjteni, szóval akkor lehet, hogy ezúton is meg lehet kérni azokat, akik bármilyen idézett rajz felrajzolásába, festésébe gondolkodnak, hogy tényleg örökítsék meg és küldjék. Szerintem ez egy ilyen nagyon szép tabló lesz majd, én biztos vagyok benne, meg amúgy nagyon érdekes lehet az is, nem, hogy ezeket kik és hová csinálják, hogy nem tudom, iskolák, ovik közelébe, közintézmények közelébe, nem tudom, metró aluljáróba, szóval, hogy annyiféle hatást elérhet annyiféle emberen, hogy szerintem ez tényleg baromi érdekes lesz, ha lesz egy ilyen gyűjteményed ebből, hogy tényleg mennyire messzire, mekkora hullámot vert ez a felhívás. Igen. És
egyébként csak még egy picit így visszatérve erre, hogy azért nyilván azt nem szabad elfelejteni, hogy nagyon sok emberben nem csak szorongás és félelem, hanem harag is felhalmozódott, és ez is itt van köztünk, hogy joggal haragszunk az elvett évekért, meg mindenért, amit veszítettünk, és tehát ezt nem lehet úgy tenni, mint hogyha tehát ez nem, én nem akarom, hogy ez egy ilyen hurrá optimizmusba menjen át, hogy itt most minden jó, hanem inkább csak az, hogy valami, legyen mellé téve valami, amiért ezt az egészet érdemes csinálni, szerintem. És van egy Dalai Láma idézet, amit én nagyon szeretek, nem biztos, hogy pontosan fogom idézni, valami olyasmit mond, hogy légy kedves, amikor lehet, egyébként mindig lehet. Igen. Hát akkor ez a Magyarország vizuális kigyógyítása, háborús plakátokból felhívás, ezt hol lehet megtalálni, Krisztina? A Facebookon, vagy mindenféle más social media felületen is? Én nem vagyok egy hozzáértő social media mágus, egyáltalán, sőt, ennek ellentéte vagyok. Szerintem Sarah Connor lelkitársa. Szóval én a Facebookra föltettem ezt az eseményt, egyelőre ott van, tanácsot elfogadok bárkitől. És nálunk az adás linkjében. Igen, ott leírásában van, ezt a linket megtaláljátok. És akkor még arról beszéltünk, Krisztina, mert egy-két percünk még van, és hogy segíts, hogy ebben mire jutottál délutánhoz képest, hogy mondtad, hogy lehet, hogy akkor ezt úgy időbeliségébe is egy kicsit érdemes lenne kibővíteni, mert itt nem is tudom most fejből, de hogy talán valami egyhetes határidőt mondtál, vagy valami ilyesmi, de hogy mondtad, hogy gondolkodtál azzal, hogy akkor lehet, hogy mondjuk egy hónapra kihúzni ezt, hogy nagyon izgalmas, ki tudja melyiket, hogy viszi el az eső, szóval lehet, hogy ez egy ilyen hosszabb időtár is lehet. Igen. Mi vasárnap rajzolgattunk pont a kislányommal, és hát az pont el is vert az eső másnap. Tehát igen, mivel én úgy számítottam, hogy kb. 5-10 ember lesz erre az egészre, én egy hetet adtam ennek, de biztos, hogy meg fogom hosszabbítani a határidőt, lehet, hogy 1 héttel, 2 héttel, meglátjuk, hogy ez hova visz minket. Igen, hát szóval ez szép, ilyen tünékeny, vagy ilyen mondalasszerű, nem, hogy akkor az ember fölfesti, és akár már másnap elveri az eső, szóval ha vannak erre a mostani helyzetre, amiben vagyunk, izgalmas idézetetek, vagy akár saját, vagy akár másé, és azt így felrajzoljátok valahová, akkor nyugodtan küldjétek be ebbe a csoportba, és nagyon szépen köszönjük Balcs Krisztinának, hogy itt volt velünk. Én is köszönöm. És tudtunk erről beszélgetni, és hát ez tényleg nagyon szépen kapcsolódott itt a vajós aszfalt festés, meg falfestéshez, szóval, hogy sokat és játszott. a szabad játszóterekhez is egyébként szerintem. Igen. Tehát szabad játékhoz is. Igen, szerintem nem vagyok egyedül ezekkel az ötletekkel. Most pont a 18. kerületben szerveznek táncos eseményt, úgy tudom, így most az egészségügyi miniszter tánccal kapcsolatban, talán, ha jól tudom. És, igen, szóval ott lesz egy flashmob. Igen, szerintem most tele vagyunk ezekkel az ötletekkel egyébként. Na, hát akkor mindenki táncoljon, rajzoljon és élvezze az életet. És a nagy tánc közben ne felejtsétek el az 1%-otokat felajánlani a Tilos Rádiónak. A részletek a honlapunkon megtalálhatóak, most nem olvasom föl. És akkor elköszönünk. És jövő héten is jövünk az Utcarádióval. Köszi, hogy itt voltatok. Sziasztok! Bizonyám, ciao. Sziasztok!